Na, sziasztok! Outer Worlds, második epizód, amit ott hagytunk abba az első epizódot, hogy itt meg kell a népeket győzni, hogy na hát itt mi a görcs gőzölög, hogy húzzanak be a... Na de ezt hogy győzzük meg, I'm not in the lightest of humors right now. hogy menjenek vissza a városba. Igen... The matter's been weighing on me. I'm staying put until I know what's become of Zoe. Don't want that question haunting me all the way back to the cannery. Na, megkeressük neki Zoe-t. I'll tell you what I can. Na mondjad, és elmegyünk, megkeressük. Ma azt mondja, hogy addig nem megy be a városba, ameddig nem találjuk meg Zoe-t. Where she might be hiding? Maybe the marauders took her away. Could be. Lehet. Dangers aplenty out there. No telling why marauders would steal somebody like Zoe. Got no useful skill as far as I can tell. Na, azt mondja, nem tud olyan dologról, amiért Zoe-t elrabolták volna a martalócok. Could point me somewhere specific and not just... yeah. Marauder gang just moved into the districts a little ways east. Their numbers are growing. Na, kicsit kelet Gotta fele come from somewhere. költöztek a marauderek, úgyhogy arra felől jöttek. Ide mégis hol lehet? If she told anybody, they ain't telling me. I'd check her room, but I got yelled at for snooping once already. Azt a szöveget beszarsz. Na jó. Mennyire jól Well, enough to know we ismered. never got on. Zoe and Stefan were close. If anybody knows the workings of her mind, he does. Na, akkor beszélünk izével. Ja. Mivel lépek ki a konverzációból? What is it? Change the subject. Aha. Semmi. Csak vicceltem. No, akkor megyünk és megkeressük. Journal. Hol van? Úgy. Fuck. Na, meg kell találjuk Zoe-t. Na, akkor mi itt vagyunk. Legalábbis azt hiszem. Sealed. Zoe's house. Ja, ide megértem. Azt se tudom, hogy... Na várjál, mert itt van egy levél. Azt el lehet olvasni? So that's it then. No more Edgewater for me. No more cannery. No more jumpsuits and gloves. Would you like another? I don't know. Nem szerette a várost, és azt mondta, hogy soha többet nem akar oda. Just because I got sick, everybody gets sick. Beteg lett.
Oh, valamiért kidobták, mert valami drogszerű valamit szedett. Hát nem volt valami rendszerető, amán biztos. Ilyen szedett valami dolgokat, mert beteg lett, és akkor azt mondja, hogy kidobták. Hát de miért? Hát ezt mindenki, hopp, elloptuk a postert. Jó, és akkor? Nem volt valami nagy háza, de legalább kicsi. Ja, itt van még egy levél. Ez is a Zoe's Journal 22. oldal. Well, today is the day Zoe... No. Ezt most muszáj végigolvassuk, mert másképp nem tudjuk. Igen. Na, szóval ő... Ups. Na, szóval ebbe a izébe azt írta, hogy ő akar lenni a Moroder királynő, és elmegy hozzájuk, és szóval ő akar a Moroderek. Tyik. Pi. Bond, James Bond, ő meg Pi. Pi. Ups. Pi. Desertőr. Dizentéria. Na, csaukolom. Jaj. Hope Adelaide's okay. De jó, de ezt már nem győztük meg, hogy Don't see elmenjen. why Thomas can't just get the generator up and running. Something I can help you with? Ja. Ez egy másik jó madár. What are you selling? Nothing. With the power gone, we've got to conserve our supplies. Anyád. You mean Zoe? Yeah, we were pretty close. Not like her to go loping off. Tell me a little about Zoe. Nem volt egy Can't say I kicsit recall furi? Zoe ever acting strange. Well, except for her habit of writing things down on scraps of paper. Ja, She volt egy called ilyen it dolga, hogy journaling, but I minden think it's just plain leírt. odd. You sound like some type of corporate fixer asking all these questions. Hát maybe I am. Hey, I got time. I'll help if I can. Na azért. Zoe and I were gonna watch Mi the történt a serials, nap, as is our amikor custom. eltűnt? She never turned up. I looked around, but she was nowhere to be found.
No, akartak valami sorozatot nézni, és akkor nem jött el. Kerestem, de ezt már mondtuk. Jó. Akkor... De jó, de miért van még mindig izé a feje fölött? Menjünk, nézzük meg azt a 300 méterre levő valamit. Na, nézzük. Hé! Na, lássuk, valami élő dolgon kipróbáljuk ezt a... Meg vagy, Parvati? Hol vagy? Itt vanni. Na, nem ártana azért, ha nappal volna, vagy nem tudom. Hopp, hopp. Nézd csak. Here they come! Jaj, kutyákok. Come out and play! That's the last of them! No, megszabdaltuk őket. Na, most a farkukat szedtük el a kutyákoknak. No. Nem akarta ideadni. Ez meg kutyahús. Benned mi van? Triblade. Jó, jön az. Na, itt a moródernak a pora. Jó penge. Nem rossz. Hopp, itt is van egy jó madár. Láttam ott eladásra valami puskát, és az nem is volt valami sok. Az... Ja, ha nem, azt hittem, hogy valaki ül itt. I don't know anybody who ever came out this far. Na, a kis csaj nem ismer senkit, aki ilyen messze elkalandozott volna a táboruktól. You're fast. High covering standard. Ja, egy kis szem izé. Mi hörög? Ja, nem azt akartam. Piu, piu. Parvati, gyere onnan. Meghózok. No. No encore? Semmi nem volt nála? Hát mi ez itt? Kutyahús. Jó vagy, Parvati? Neki lehet adni?
egészségcsomagot vagy valamit. Megint tele vagyunk. Broke down. Yes. Hoppá! Nézed csak! Hihi! Azt még nem adjuk el. Jó lesz. És ahogy nézem, ez is a pisztolygolyót használ. Na várjál. És sok kilássuk, mi van ide bent. Egy hekkelős tudsz. Plasma rifle. Mondjuk nem rossz. Vigyük azt is. No. Ennyi? Ki ette meg az ebédemet? Bumblebee Pale Kale Ale. Jó. Valamire jó lesz. Na, mert állítólag most már tudnánk el is adni dolgokat. Szia, Zoe! Wow, you crossed them all off, like some sort of heroic accountant running down a list. Teach me your ways. Megtaláltuk. Your people are What? looking for You mean you. Adelaide's little congregation of nature-loving nobodies? I could not possibly be less interested in them. No. You, on the other hand, you were a sight to behold. If I had half your skills, I'd be the greatest outlaw the coast has ever seen. No, ő ilyen outlaw akar lenni. Azt mondja, azért jöttem, hogy Why? megtaláljalak. Adelaide wants me back on garden duty or something? Thanks, but I'm not going anywhere. This is where I belong. Kis azt mondja, nem akar visszamenni a kertészkedésbe. I can't imagine you're happy out here. Food is awful, company worse, and no serial dramas. Ajaj. Jó. And no serial dramas. I've Yeah. been thinking about going back. I just gotta know if Lord Cavendish really is the masked marketeer. I'll take my stuff and head on back, I suppose. Na, Grace is gonna be glaring knives at me, so I've got that to look forward to. igen. I'm great at clarifying. Are you a prisoner here? How are you even alive? Why did you leave camp? There was something else, actually. No. I insinuated myself into their company, see? And they didn't seem to mind one whit. Na, szóval akkor bekérezkedett a közé. I Hogy may have csináltad? bartered them a few boxes of Adrena time, but yeah, I'm sure that's got nothing to do with it. Ja.
No, jó. Szóval őt meggyőztük, hogy menjen vissza. Még kilútoljuk itt a helyet, és... Jajjaj, kéne 4 olyan... Nagyon jó. Lopjuk a kasszát. Na, ezt is ki kéne. Mosópor, ilyesmi. Model Spaceship. Még egy. Lehet tusolni? Nem. Azt hittem működik, de nem. Na, van itt mit elszöszmötölni. Megnéztem neten. Úgy írja, hogy kis társasjáték, hogy 13,5 óra körülbelül a játékidő. Na, szerintetek itt fent hova tudunk? Jajjaj! Anyád! Ups, akna. Jó. Rá nem ennyi buta csaj. Assault rifle. De ez gomba. Azt hittem, hogy ez is akna. Jajjaj! Hogy baszódjál meg? Még a fülünk is cseng tőle. Na, Zoe-t meggyőztük, menjen haza Vírbe. Ja, megint túl tele vagyunk. Ezek... és 3,8 pénzt ér. De most, hogy... Na, ahhoz majd kéne adjunk. Na, ezek... de ezek nem súlyosak. Együk meg. És ez? Movement speed, jó. Van itt egy csomó dolog, amit meg lehet enni, meg nyomkodni, meg minden. Jó. Ezeknek is van súlya? Nincs ezeknek. Power regulator. Poster. Na jó. Hát ilyen sebességgel megzavarodunk, mire hazaérünk. Lenyomunk pár. Ez túrós. Jó. Ezt is. Jó. Csáp le azt is. Pikula. Plasma rifle. De erre ráraktuk a... Na jó, egyenlőre jók vagyunk.
Na most már tudunk mozogni rendesen. Ennél hagytunk egy. Hát, te meg. Miért volt egy akna az út közepén? Meg hogy nem láttuk idejövet? Elkókadtunk, elszédültünk tőle. Ja, nem. Hülye. De mi van, megint tele lettünk valamivel? Meg vagy? I think you did the rightest thing you could sending the power back to Edgewater. A Jó lot of van people would már. have suffered otherwise, Nem beszélni People I care akartam, for. de... even if they ain't. Yeah, huh? Jaj, nem. Így akartam. Mit tudjunk átrakni? Vagy hogy tudjuk átrakni hozzá? Ja, hogy neki is... Tessék, Parvati. Sőt. 7 armor... Na, amúgy elég jó ruhája van. Tech skill plusz 5. Jó nézel ki. Mondjuk annyira nem, de... Na, ezeket már megoperáltuk. Ezeket a házakat megnéztük? Nem is tudom. Nem hinném, de... Ami késik, elmúlik, úgyhogy meg is kukkantjuk őket. Nem jártunk, mert itt a loot. Na jó, de ha megint felveszek egy csomó mindent, akkor megint nem fogunk tudni. Jó van, mondjuk émót azt. Az ilyen hekkelős cuccok, az mindig jó jön. Moróder tag. Kabinet. Még egy poszter. Ezt nem lehet elvinni? Nem. Biztos van valami olyan is, amitől többet tudunk. Ez a power plant. Ja jó, akkor nem jó fele megyünk. Itt akkor jártunk valószínűleg, mikor jöttünk a power plant-tól. És akkor erre jövünk, itt a labor. Zizi, na, mibe akadtál el? No, csókolom, megvan Zoe és 20 haza, úgyhogy ti is menjetek. Abba itt is van. Hehe. No, csókolom. I'm not in the lightest of humors right now. Talk Zoe into coming We back. didn't always get along, but I'm glad to know she's safe. Aha, What happened anyway? na mit mondjunk neki?
You pretty much did my job for me. Na, igen. Least I could do is pay you for your trouble. Na, köszönöm, azt Let me mindig know jó, if I can szeressük. do something for you. 1500 XP. Menjél The vissza matter's been Edgewaterbe. weighing on me. Zoe came back, but I couldn't keep her from slipping out in the first place. Who's to say I could keep marauders from slipping in? Na, I don't pontosan. see us lasting more than a couple of weeks out here. I'm loath to admit it. We're gonna have to make our peace with Thompson and hope he takes us back. Listen, we go back to Reed, hat in hand, begging for our old jobs back. Well, Adelaide's not gonna No, forgive us. visszamennek She never és- talked to us again. Thomas is ugyanezt mondta. Edgewater's not just a town to Adelaide. It's a symbol of everything that's wrong with this colony. A big, heartless machine of metal and gears, grinding workers down to dust. Hát igen, na most We're the mit tudjál closest thing csinálni? Adelaide's got to a family. We go back to Edgewater, she's gonna feel betrayed. Na, Sure. jó. Suit yourself. I'll be here. Akkor elmegyünk és beszélünk a hülye városi jó madárral, hogy gondolja meg magát. Ó, most már fel lehet. Nagyjából jó kondícióban vannak. Ezt fel tudnánk fejleszteni. Igen. No. És ez? Azt is. Nyomjál ennél is egyet. Meg ennél is. Jó. Repair. Annyira nem. No, ez van most rajtunk. Igen. Úgy. Csajsziét is. 18 armor. What? Ja, az is 18 armor. Modify. Ezt mivel tudjuk? Ja, erre nem megy semmiféle modifikáció. Erre. Sem. Várjál. Ó. Rakd rá. Ezt már modifikáltuk, az is. Jó, várjál csak. Melyik van most rajtunk vajon? Mit hordunk itt magunkon? A gyémántosat. Így. Igen, ezt. Modify, itt van ni. Tedd rá azt. Boom. Ez mi ez? Armor mod skill, silver tongue kit. Oh. Yes. Ez meg valami
Jó, de ennek hány? Jó, 4 helye van. Ó. És ez mi ez? Geographic Scanner. Hoppá. Jó, mi az fel azt is rá. Minek tartogassuk itt. No, nagyon jó. Ha már ilyen szépen pimpeltük magunkat, visszamegyünk a városba és megnézzük a door machine-t. El kell adjunk egy csomó szart, hogy ismét lootoljunk másik csomó szart. Na, akkor ide kell menjünk. Erre. Gondolom itt keresztül menni nem igazán lehet. De akkor lehet. Mortalócok nem nőttek vissza? Hüpp. Nem lövünk verebeket. Itt a tengerparton voltak automaták, azokat meg lehetne nézni. De amúgy nézzétek meg milyen jó. Ott száll le egy űrhajó, itt egy gyűrű a fejünk fölött, ott a másik bolygó. Fű, micsoda bulik volnának itt, ha tényleg ilyen közel volna egyik bolygó a másikhoz. Ja, itt a vulkán, ide jön le a láva. Ó, ezt a neki. Nézzük már meg itt az automatákat. Mert valami 20-as skill kellett valamelyik, nem tudom, izéből. Ahhoz, hogy tudjunk trédelni. És most már van. When I was little, we'd get freighters in every Sunday noon. Now they only come but once a month. Sell. Ez az. No. Azt is. Amúgy ezt is. Hát ez mondjuk jó szar volt. Ez a kulimpintyó. Még egy van? Na hát. Egyet hagyjunk azért. Ez mehet. $44 ér, ez 33-at ér. Ez nem az a modifikált, remélem. Add el a kulipácsot is, meg ezt is. Ezeket nem, azokat sem. Na ezekből, hát tudja franc, adjunk el belőlük. Ami drágább. Mert használni úgyse fogjuk. Mert megeszed és akkor izé van, de... Hű, de jó lesz neked. De nem használunk ilyesmiket. Mondjuk ezt hagyjuk még. Oli, toxi free.
Toxic absorber. Na, azt még hagyhatjuk egy kicsit. No. 6 pénz, 3 pénz. Éten. Nem sok, de legalább kevés. És akkor Z. Ja, hogy tartani kell. Pam. Mindet eladtuk. 3331. Jó. Mit lehet venni? Fegyverügyben. Ez mi ez? Long gun. És mennyire adod? 140 pénzért? Vegyünk egyet? Nehogy már. Valami jó. 17-es, nekünk 18-as van. Ez. Factory. Heavy Dodge Steel Skill. Na, ez plusz 7 hacket ad. Na, mit tudom én. És gondolom mindegyik automatában mások vannak. Bypass. És azt miért nem tudom megvenni? Te! Na itt van, ezt láttam én a múltkor, de hát már találtunk egyet, úgyhogy kenje a hajára. Hű, 43-as sebez? Az igen. És akkor itt vannak a modifikáción. Ebből 1000 pénz anyád. Na, fegyvereink. Jó. Ezen van. Igen. Na, hát akkor nem veszünk semmi. Ennyi. Na, menjünk, beszéljünk a vala szutyokkal, hogy lássuk, mit szól ahhoz, hogy hagyja élni a jó madarakat. Better than nature. Azért a zene az egy kicsit lehangoló, valami más zenét kitalálhattak volna ehhez a ez mi ez? Nem tudom. Meg vagy? Hé-hé! Na, hello. This is a fine day, friend. Ez egy Power szép nap. flows through our town like a cool stream of water. Na, az áram I szépen trust folyik a Adelaide's people have városba. seen their way to reason. So, when can I expect them back at their post? Mikor várhatom az Adelaide embereit vissza? S hát Adelaide nem jön vissza, még itt vagy. I delivered your message, but I haven't convinced Adelaide to come back. I want to talk to you about something. No. Then we are at an impasse. Stewardship over this town has been entrusted to me by Spacer's choice. Na, a cég megbízottja I a have made my fickó. share of mistakes, but I have done my best Szóval nem for this vagyok town. perfekt, de viszont mindent megtettem a városért. A change of leadership might be what this town needs.
Azt mondja, a városod egy halomszar. Her son Azt mondja, got sick hagytad, with hogy plague a meghalljon couple a years back. Company never Adelaide gave us fia. enough medication to treat the whole town. Na, nem adott So I a... had to choose, you see. Adelaide's child or someone else's. She's never forgiven me. I don't expect she ever will. Hát igen, hogy választania kellett, hogy az Adelaide gyereke halljon meg, vagy valaki más, és akkor ő meg a mást választotta, és nem az Adelaide gyerekét, azt mondja. You say you done your best, but I see it unfolding. Ja. Azt mondja, azt mondod, hogy a legjobbat csináltad a városnak, de én úgy nézem, hogy I have been az egész holding város this town together with szétesik. both hands. You can't just expect me to leave. I'm a Spacer's Choice man. My father was a Spacer's Choice man. Jó, Edgewater de... may not look like much to some buttoned-up freelancer, but it is my home. Jó, és egy nagy szar. Igen, Adelaide emberei I don't believe you. nem Plague's a reality of betegednek life. meg. Best treatment is a good work ethic. Na persze. És nem eztek más, csak ezt a száltunát, persze, hogy You are megbetegedtek. disparaging our parent company, and it is not appreciated. We are a Spacer's Choice Saltuna cannery. We eat saltuna here, and only saltuna. Na ez a baj. You need I don't Adelaide's understand. Garden. Kell a You say Adelaide's growing her own food, nőcinek a... but that should not be possible. The soil's gone sour. Company said as much. Our own botanists couldn't grow decent crops for us, so the company got rid of them and shut down the greenhouse. Na ez az, hogy a kompani azt mondta, hogy nem lehet növényeket termeszteni, és kidobták az összes ilyen növénytermesztőt, és halkonzervet eszik mindenki. Hogy tudnálak Evidence. meggyőzni? Adelaide has a secret, and I want to know what it is. If she's tending crop in her greenhouse, she's discovered something. Na azt mondja, hogyha Adelaide... Na, jó. Gyere Adelaide, megyünk. Vagy Adelaide, hogy hívnak? Parvati. Adelaidehez megyünk. Na de látom itt bal lent, hogy lehet küldeni a csajt. Gondolom rá lehetne. Nem, itt nem lopkodunk, megyünk. Na, szóval akkor az van, hogy a mamának van valami titka, hogy hogy tud növényeket termeszteni, anélkül, hogy... Na várjál, esteledik? Aludjunk itt egyet. Hol volt az az ágyas... Itt mi? Pam. Bam. Nyom. Hopp. Ez gyorsan ment. Mintha nem is lett volna. Na, reggel van? Vagy sötét éjszaka? De jó. Én meg azt hittem, hogy reggel lesz, közben meg nem. Hány órás itt az éjszaka? Naplementétől 9 órát aludtunk, és erre mi van itt? Hoppá. Moró derek. Hoppá. Ready for this?
Gyere csak ide. Ó, jó, veri a csaj. Nézed. Don't mess with us. Igen, don't mess with us. Haverjaitoknak sem ment valami jól. És hol van a másik? Na mindegy, nem is ez a lényeg. Az... Ó. Hogyne? De hova lett? Hé! Gyere csak ide. Hova lett? Dehogy itt vagyok. Jövök már. Hihi. Jaj, ha nem azt hittem, hogy... Amúgy nagy ötlet volt ráadni a sisakot, mert így legalább azt hiszem mindig, hogy egy moróder. Jó ez a penge. Community Center. Jaj, ne menjünk be. Menjünk most, nézzük meg, hogy mi a sztori lényege. Triblade. Add csak ide. De itt volt valami villamos, vagy vasút, vagy valami. Ó, várjál már. Van itt ilyen... Fast travel. Hihi. Hű, azt a Disneyt. Kicsit rákos. Nak tűnt legalábbis. És mit keresünk ott lent a pincében? Jaj, a vénasszonnyal kell beszéljünk. Módosító állomás. Hello. No. Ne legyél már olyan szonyorú. Kussoljál, mert rugok. Tell Reed that I can make his people healthy again. I can end their plague. Start a new garden right in the cannery. 3 square meals for every man and woman in Edgewater. Na, azt mondja, hogy Tell him meg how tudja I've made csinálni, the hogy veil megint bloom egészségesek again. legyenek. The soil has whispered its secrets to 3 me, étkezés and minden I alone embernek know how to minden nap. breathe life back into the earth. The secret is human corpses. Hoppá. I've been grinding them up in my fertilizer for years. Marauder, worker, don't matter much to me. The human body is rich with nutrients. Na de jó. Hoops. Azt mondja, ez szerinted meggyőzi Reedet, hogy... Ja, hogy emberi testeket használ, mint műtrágya, vagy trágya, és azt mondja, nem számít, hogy dolgozó, vagy moróder, a test az test, tele van minerálokkal, meg nutriensekkel. Hát, ja. Na, lássuk. I have got a means to cure the plague, and I will not share that cure until Reed leaves town. Those are my terms. Na jó. Szóval akkor megint vissza kell menjünk Reedhez, és azt kell megmondjuk neki, hogy... Jó, menjünk. Hogy öreg anyó emberi testekből szedi a nutrienteket a... Hát de itt kint van elég. Na jó.
Cannery. Wish we had One some of better those. rations. At least you get your health. Na majd ehettek egy kis hulla izét. Hey, you Cannery. hear about Wilson? Hol a bánattorony itt van? No. Hello. Hát igen, a szükség az törvényt bont. You might not care for my leadership, but I appreciate what you've done for this town. Nagyon szívesen. You will excuse me for being skeptical. How exactly is Adelaide growing crops in barren soil? Hát nem barren soil, mert hullákat rak alá. All I know is that I involve some really complicated math and it works. Na, próbáljuk If ezt ki. Adelaide's found a way to feed her people and cure the plague, then she deserves this office more than I do. Oh, na I boom. won't stand in her way. My life here is ended. Zsír. Give me a little time to settle my affairs. I'm sure Adelaide will be glad to see the back of me. What are your plans? A couple Mit months fogsz ago, csinálni? I might have put in for a transfer. It's a big colony. Spacer's Choice has other towns. Now, No. I couldn't show my face in any of them. Why not? Miért No nem? such thing as an honorable resignation. Suppose I could find a place outside the walls, or put in for early retirement. Na, az. Menjél nyugdíjba. Azt mondja, hogy felajánlottak neki egy másik helyet, és de nem tudja a képét oda tolni, mert azt mondja, nincs olyan, hogy ilyen tisztességes visszavonulás, ha ez neki egy ilyen, inkább kimegy a take care. No. Most megint megyünk a mamához, és megmondjuk, hogy húzzál vissza. Jó. Mö. Várjál? Journal. Keressük meg ennek a hülyének a 3 könyvét. Te hogy jössz mindig a hátam mögé ilyen hamar? Így hogy, és már itt is van. Ez a liftes zene, vagy halál. Ott lent az mi az? Nem lopunk. Na igen, és most? Jaj, ki kell menjünk a... Nem biztos. Wish we had some better Nothing I can do about that. És ezeket? Szóval ezeket el lehet kapkodni, gondolom, hogy kapjunk valami. Mi van még? Return to Adelaide. Na, menjünk. Kimegyünk a városból, aztán egy gyors utazás, és már ott is vagyunk. De jók ezek a kibelezett szörnyik. Hű, azt a alien
valami. Landing site. Ja, el is mehetnénk. Hát milyen durva. Újjaj. Meg ilyen kis köpő csésze. Mirget köpköd. Na, hon van Banyek? Még mindig itt a villanytelepen? Na, tessék visszahúzni a csába, aztán... Na, húzzá. Look at that. The snake's come back. Anyád a kígyó. I never thought I'd see the day that Reed Thompson abandoned his post. Suppose we all have a breaking point. Suppose it's time our flock made our way back to 2700 Edgewater. XP. We must tend to what remains of the town and Quest carry on with our completed. Na lives as végre. best we may. You're vexing to me, you know? Injuring us with one hand, helping us with the other. Igen. Megbántottalak egyik I'm giving kézzel, you másik something to leave us kézzel. be. It's a ransom, you understand, not a reward. I mean, trying to set it right. Na, This don't jó. put us on even footing, you understand. But it is a start. Igen. I might turn that old cannery into a garden. Got No. ourselves a whole cemetery bursting with bodies. Na ez az, I need ott some a time to gather my temető. personals. Long walk back to Edgewater. Na, hajrá. Got a considerable burden to carry. Jó. Level up. Na, elhúzta a Banya a csíkot. Jaj, de még mindig kéne 4 olyan hogy rothadjon keresztül. Field, de miért? Na, mire adjunk még? Science, Engineering, Leadership. Jó, Medicalra is adunk 2, Steels, Hack. Nem tudom. Minimum 3-at nyomunk erre. Nyomjunk még egyet oda. Úgy. Accept. Kaptunk egy pörköt is. Na, mi legyen az? Azaz. Nagyon jó. De még csak tier 1-es, és akkor az... Mikor lesz még 2-es, 3-as? Na, azt mondta, hogy 13,5 óra a journal. Na, lássuk. Hol kell keressük a könyveket ennek a hülye gyereknek? Na, tudod mit? Menjünk a fő questre. Menjünk vissza, és lássuk a hajónkat. Mit tudunk vele kezdeni, mint kapitány Hawthorne. Gyere, Csajci, mert... Is this your ship? Igen. Oh my stars, she is just so handsome. Does she have a Ugye? name yet? What's her drive model? Oh, gosh. Listen to me babbling. Blablablam. When I was in Igen. Edgewater, I dreamed of flying on a real ship, Na, most working on a real engine, belonging to a proper crew. I'm Te the only leszel decent a... mechanic Edgewater's got, but
Every time I think of going back, I get this sinking feeling. Aztán megértem, hogy nem akarsz visszamenni, mert nem voltál. Well, it's kind of you to say that. And you're right. Aztán sose voltál I want to boldogan. ask you something, and you can say no. Kérdezni akarok valamit. Can I come with you? Jöhetek veled? I can tend Persze. to your engine. I know my G-valves for my catalyzers, and I can keep your ship singing. And if you ever need a pair of eyes watching your back, I can do that too. Na, tudom. What do you think? Eddig is jó szolgálatot tettél. I'd be glad to have you along. Pick a cabin, it's yours. Yes! Bam! I mean, Jöhetsz. thanks. You won't regret this, mister. Nagyon szívesen. Nem bánod meg. Captain. I can call you Captain now. Hát, ja. I got a captain. Van egy kapitányom? Igen. No, gyere. Igen, bizony. Pick-pock. Triangulum Colony. The Unreliable. Igen. No, beszélgessünk a... Captain, I have detected that Edgewater's power supply is now optimal. What can I do for you, Captain? Ezt nem tudom. Megvan a power Do you regulator. know how to install a power regulator? Valószínűleg nem tudom. Outstanding, igen. Captain. Your aptitude for engineering will prove invaluable in the event of another catastrophic engine failure. Our engine room is located behind you, across the cargo bay, up the ladders. Köszönöm. Oda. De nem mondott semmit az új engineerünkről. Hát elég komplikált lesz ezt ide bele oktojálni. Hát igen. Hű, te. Igen. Működik a motor. No. Hát ez szép volt tőlünk. Mi ez? Hű, vokációs kompetencia respecifikáló gép. Ja, aha. Respekelni lehet a karaktert. Na, jó, nem respekelünk, jó van ez így, ahogy van. Annyi kéne még, avval is szarakodjunk, hogy itt... Ada! Miért szikrázik a... Meg hol tartom Parvatit? Na. That was a good thing you did, Captain. Húzzál Helping dolgozni. to bring the deserters and Edgewater folks back together. I hope you rest well on that. Igen, igen. Jó. Na, akkor álljál ott. What Igen? can I do for you, Captain? Nem tudom, húzzunk valahova. All systems are operating within acceptable parameters. Na, ez az. I am prepared to bring the unreliable into low altitude orbit. This should prove an adequate test of our flight capabilities. Na, igen. Menjünk. Let's get out of here. És már húzunk is. Kicsit köhög, kicsit pöfög. Kifújja a port magából. Kis evezői is vannak. Jaj, de jó. Na. Unreliable We have received a take flight. communication request from Dr. Phineas Wells. Jó. Good, I've been waiting to hear from him. Igen, azt mondja, hogy Phineas Wells doktor kommunikálni akar velünk. Igen, már vártam. Ah, there you are, hale and hearty, and captain of your own ship. Igen. I see you're putting the unreliable to good use.
Shame Igen, about her igen. former captain. Horrible way to die. How are you feeling, by the way? I lost track of you in that cave back there. Experiencing any unnatural drippage? Perfectly normal side effect of thawing, I assure you. Mi, hogy nézek ki szemével? I've been feeling a little lightheaded, also I can slow down time. Haha! Oh, that, yes, that's probably permanent. Hát I az wouldn't worry nem about baj. it, though. I'm sure you're fine. Igen. What you saw in Emerald Vale is happening all across the colony. Food shortages, lack of supplies, and basic necessities. We're dying. The chairman, the minister, and all their lackeys on the board are to blame. The Hope has some of the brightest minds Earth ever sent us. If we can revive the Hope's colonists, they can help us undo the board's mistakes. They can help us set things right. You need to get to Stellar Bay on Monarch. I have contacts there. They'll help me, help us, find the chemicals to revive your fellow colonists. Gladys Culkelly, lovely woman, runs a cozy little black marketing outfit on the Groundbreaker. She can get you a nav key to land on Stellar Bay. Na, azt mondja a csávó, hogy az egész galaxisban ilyen problémák vannak, hogy betegség, meg ilyen mindenféle és akkor el kell menjünk, hogy találkozzunk ezzel a Gladys nénivel, hogy valami kemikáliákat adjon, hogy segítsünk a cozy little black marketing outfit. No. És akkor oda kell menjünk. No. Excellent. I'll send her a wireless. Let her know you're coming. No. By the way, I gave Captain Hawthorne a disguise apparatus of my own design. Cutting-edge technology, years ahead of its time. Na, van valami... I call it the holographic shroud. I'm sure it will prove remarkably useful to you. You'll find it in the captain's quarters. Aha. I'll put in a good use. I'll Van contact valami... you once you've found a way to get to Stellar Bay. If you have any questions, come see me in my lab. Van And valami... remember, don't trust the board. They'll try to win you over with promises of wealth and power, but it's a lie. The board's only interested in filling their own pockets. If we don't put a stop to them, they're going to run this colony to the ground. Transmission ended. Na, azt If you are mondja, ready to hogy majd depart, meg please akarnak select a győzni, destination hogy on your navigation dolgozzak terminal. nekik, meg csináljam azt, amit ők akarnak, de nem menjek bele, mert csak a saját zsebüket akarják megtömni. Hello! Minden oké? Arról volt szó, hogy veszel egy kabint magadnak. No. Jó. Most már be lehet menni a szobákba? I so enjoy watching you sleep for hours. Adelaide's deserters dream of independent life without board oversight. Igen. On end, Captain. It's quite entertaining the way you drool Spacer's and choice. whimper. De jó. Kis kavikszok. Na, van itt egy ilyen holografikus vetítő. Gondolom nem kell meghekkelni, vagy ebbe bele tudok. Ha nem, ebből ki tudtam volna venni, de nincs benne semmi. És egy ilyen hokedlie van a kapitánynak. Hát, Star Trekben nem ez volt. Na mindegy. Ez egy ilyen kapitányi hokedli. Sentry Saber. Na, és azt mondta a jó madár, hogy el kell menjünk ehhez a csajhoz, és meg, hogy van itt egy ilyen holografikus kivetítőszerű valami, ami nagyon jó fog jönni nekem, hogy holographic shroud. Project a disguise on you and your companion that gives you access to restricted areas provided you have the correct ID cartridge for the area. Na, szóval akkor evel át tudunk
14.400 XP-t kaptunk érte. Na, már nem kevés. Hát, hogy felvettük ezt a hát komoly. No. Message for Alex Hawthorne. Igen, unread message list from Bedford. Jaj, most megint ezt meg kéne olvasni az egészet. Jó, gyorsan elolvassuk. Logs. Nagyon szeretném ezt végigolvasni, csak szóval na mindegy. Meg kell szerezzünk valami titkos fegyvert, meg journal. Passage to anywhere. Igen. No. Hol az irányítópultom? Azt mondom, hogy 2 fok balra, és akkor a Ada megcsinálja. Jó, van itt még feljebb is. Ó. Az mi ez? Van egy ilyenünk. Ez egy valami robot? Ask Ada about the SAM unit. There's no response from the automatical unit. Automechanical. Jó. Akkor megkérdezzük Adát, hogy mi ez a SAM unit. Van egy robotunk, baszod. Stand older man with warm eyes. Ő meg egy csomó tud smoke. Book is heavily. Igen. Egy légycsapó. Mi ez? Ásó. Ásó. Csomó történy. Pep. Pills. Tools with unique mechanical usage, digging around. Ja, ez valamilyen csajszínak pont jó lesz. Ja, vagy ez a csaj szobája? Parvati szobája. Én meg itt kilopkodom a cuccait. Nem láttál semmit, Parvati? Na, akkor Parvati ide cuccolt be, én meg jól elhordtam a dolgait. Az meg biztos az apukája volt, aki a horrifying vision of the future. Igen. De van itt még szoba? Ho-ho, jöhetnek még. Gondolom. Ha, ami nem öl meg, attól tetanuszt kapsz. Ja. Ez a konyha, na itt már voltunk. Gourmet száltuna filé. Jó, szószokat elvisszük, ne legyenek itt kint az asztalon. Píz nincs, nincs píz, jó. Dárcos tábla. Hát itt bolondulnék meg, ha így zsizsegne itt a... Jó. This is my favorite room. It's so spacious. Ó, tessék, Parvati itt nyomja a zipart. Jó van? Minden oké? Jó, melót.
Na, én megkérdezem Adát arról a STEM unitról. Spori. Ó, van itt. Ó, itt lehet menni. Pineas Lab. Groundbreaker. Oda kell most menjünk. De várjál. Várjál, mert Adát Welcome kell. back, Captain. How can I be of assistance? Mi van a szemmel? Know anything about the automechanical gathering dust in the janitor's closet? Mi van a szekrényben, ahol a automechanical izével? The unit is a cleaning SAM. Egy Hawthorne brought it on tisztító. board some cycles ago, I'm sure with the intent to modify it. But I've never seen it up and running. Na, de Alex miért? likely recorded progress notes detailing his efforts to modify SAM. If you check the terminal in your captain's quarters, we may be able to determine what work remains in order for SAM to properly operate. Na, azt mondja, a mi kabinunkban van valami. I'm in the mood for some entertainment. Nem? Got a minute to talk. See you soon, Captain. Kezeit csókolom. Na, szóval akkor az én kabinomban van valami lista, amin az lesz, hogy mit kell még csinálni rossz oda. Mit kell még csinálni ezen a... Na várjál. Melyik az én szobám? Ez itt a budi. És itt mi van? Jó. Semeretje volt. Írja valahol, hogy melyik a Captain's Quarters. Innen is. Pedig találtunk egy ilyen kardot, milyen fasza lett volna elhozni. De jó, de lehet vele... Ja, nem. Ja, várjál már. Hey. Úgy. Ezt akarom. Hülye. De nehogy már a saját hajómon ne tudjam kinyitni a szekrényt. Jaj, nem. Ajtó! Na, hova kell menjek? Search term SAM. Part SAM results. Igen. Valahol az Emerald Valley környékén találta ezt a SAM unitot. A few key modifications I can... Ó, szóval ő azt akarta, hogy egy ilyen segédet, gyilkoló gépet csinálni belőle. Kiszedte belőle ezt a Sudoku Stepper valamit. Combat Modified Displacement Port Acid Steeper has been
Delayed progress set in... Szóval kell bele ez az acid keeper. És a harmadik rezult. I giving up hope to the delivery. Szóval megrendeltük az egységet, de nem érkezett meg. Valami elveszett a tranzit közben. Jó, but good news. Ja. De valaki tudja, hogy hol van, valaki tud valakit, aki tud valakit, aki ismer valakit, aki tudja, hogy hol van ez a rész. Egy régi storage facility-ben van, Rose Way and good thing on it again, and Na, szóval akkor el kell menjünk. Bam! You might want to consider changing your clothes more often. Na. Ne járjon a szád. Tartarus Hephaistus Terra 2. Nadik. Monarch, one of Olympus' many satellites, what should have been Halcyon's second habitable world? Scylla és Charybdis. Is one of the largest asteroids orbiting Halcyon, the largest in a grouping of rocks known as Charybdis cluster. Hephaistus mining. Igen. Na jó, de izé az ho. Na várjál. Na még egyszer. Azt már tudjuk. Igen. Rose Way. I sure never thought I'd go back. Good thing until I'll pick it up following the next pit stop back to Emerald Valley. Szóval akkor ez vissza, izén? Menjünk vissza a... Na jó. Úgy. Na most így lesz. Jó. You found in igen. Roseway, de hol az égben van ez a Roseway? Codex. Na majd ezekre is el lehet menni. Abigail. Jaj, a csajnak a izéje.
Exploration. Loot, weapons, skills, steals. Jó, ezt tudjuk. Codex. Itt vagyunk most. Ja, igen. Úgyse hagy addig békén, ameddig. Na. Nem tudom, hát akkor menjünk vissza ehhez a... Ma azt mondta a kapitányunk, hogy hát jól elnyűjt a szék ez is, hát. Right and Engineer. Jaj, hogy aha, most itt vagyunk. Terra 2, oda kell menjünk. Weapons from the Void. Passage to Anywhere. Jó. We are now in orbit above Edgewater, Captain. Na jó, de szálljál le. Ja, jó, hát tudom, eddig is itt voltunk, nem rosszból, csak... Na akkor, ha kimegyek a... ajtón, akkor leszállunk, vagy... Una ajtó, itt. Parvati. Ja, és akkor lehet több ilyen kompanionunk, és akkor majd ki lehet választani. Ha majd lesz szem, akkor majd... Ó. Ah. Ötte-pöppet hajónk van. Mizo. Buy now. Na, ilyenünk már van, más fegyver meg. Restricted stock. Na, itt majd lehet venni dolgokat. Itt meg eladhatunk dolgokat. Mint például ezt a lapátot. Jó. Na csak semmi tingilingi. Hát akkor mégse ott van. Vagy itt van. De miért nem mondja meg, hogy hol a lófaszba van?
Na húzzunk vissza, azt nézzünk megint a térképen szét, hogy hova a lófaszba lehet. Na, de hol van itt a beszálló? Ja, vagy most tudunk gyors utazni a hajóra? Hostiles. Hol látsz te itt hostiles-t? Jó, de én be akarok szállni. Igen. Gondolom nem arra számítottak, hogy kiszállok, azt már szállnék is vissza. De. Na jó, hát akkor megyünk valamerre. Nézzük meg ennek a hülyének a laboratóriumát. Menjünk akkor ide a Groundbreakerre. Hű, és már utazunk is. We've arrived at the Groundbreaker. Bam bam. Can we talk? Persze. Mondjad. Hey, Captain. I heard that Groundbreaker's got a real good engineer. A lady named Junlei Tennyson? What's about her? Mi van? Azt mondja, úgy hallottam, hogy a Groundbreakeren van egy nő, akit úgy hívnak, és nagyon jó engineer. És akkor mi van? Mi van vele? I was thinking that maybe I ought to meet her. If you got time to swing us by, I mean. Hát I don't got persze. much experience fixing actual spaceships. I bet you a can of Borston beans she could teach me all manner of stuff. Még jó. Thanks, Persze. Captain. I'll Gyere. be sure to make it worth your time. Köszik Did you el? want to talk about something else? No. Mondanám, hogy do you have a minute, de... Igen, Parvati. Yo, hello. Captain. Hey, Captain. What? Up in space. I never thought I'd be able to say that. Na, gyere. Megkeressük ezt a jó madarat. That's not the point. This halfway just knocked out one of my workers. Yeah, with a toss ball stick. I heard you the Gondolom, itt first se time. lehet There weren't any witnesses. lopkodni. He's not even denying. Nem lehet azt az ajtót becsukni? Nem. Na jó. Nem tudom merre megyünk, de megyünk. Hát gondolom erre. Customs and inspection, right this way. Hello. Mondani? Identification, please. Here you go. Captain Hawthorne, you said. Let me apologize in advance. I'm about to ruin your day. According to your ship's record, you've been flagged by the board. Your ship will be impounded until such a time as they see fit to lift it. But we've hardly been out of Edgewater long enough to get in trouble. Now, hold on. This isn't the end of the world. Probably.
You'll want to take it up with Udom Bedford. Azt mondja, hogy Our valami board baj van a representative hajóval, és here addig on nem szálltunk fel, ameddig meg nem His csináljuk. office is located along the starboard wall of the promenade. Shines like a Byzantium commode. You can't miss it. Access to that information is above my pay grade, and I've turned down 3 promotions, so it Blah, stays blah, that way. blah, blah, blah. I Yeah. shouldn't be mentioning it, but what the hell? This here, impounding your ship, it doesn't happen much. The board knows we don't take kindly to their interfering in our operations. If I had to take a guess as to why, you must have riled up someone important. You take the starch out of them, well, you won't hear Na, any itt complaints from me. kopozgatják a hajónkat. Oh, and if you're headed that way, would you mind doing me a favor? Na mondjad. Wanda Dorset over in sickbay, tell her the shipment's not in yet. It's not coming in anytime soon, and if she'd be so obliged to get off my ass about it. Na, jó, got it. Much appreciated. Is there anything else I can help you with? 1 millió euró. You noticed, huh? What can I say? We're passionate folks, and the board can't abide that independent spirit, especially not when it might impact their bottom line. Van egy kis All their interstellar freighters come through us, and we urlódása, skim a few bord bits és off a the top and manifest processing fees with every one. hajó Folks around vezetése here will közt. bluster that the board hates our freedom, but really, they know we can stop their out-system shipments anytime we like, and that terrifies them. Hát igen. Na jó, why can Groundbreaker and board just work together? Na jó. Sounds like, yeah. But from where they got assault. You push him too hard. Igen, bla The bla board bla. wouldn't do that. Would they? It's a tough line to walk, no doubt about that. But we make do all right. So far, anyway. Thanks for the info. See you Be around. seeing you. Jó, na, megyünk. Welcome. Na, itt van ilyen workbench discovered. És már ezért kapunk peace-t. Restricted. Akkor nem megyünk be, mert kap a pofánk. Jó. Ó. Azok a sutyarákok ránk látnak megint csak. Na látjátok, ez van, hogy itt nem a maga a lopása az embernek a problémája, mert hogy valami ott van, és valami nekem kell. Hanem az, hogy valaki meglátja. This is Halcyon News. Hello. We interrupt your regularly scheduled advertisement for the following story. The board would like to remind spacers and other travelers that passage to Monarch is restricted for your protection. Canyons of acid and sulfur rain are the least of the horrors plaguing the surface of Monarch. Anarchists live as one with the animals, lawless, savage. De nem az a baja az embernek, hogy valamit eltulajdonít, hanem hogy ó, jaj, hanem hogy tudomást szereznek róla. Slap your whole family tonight. Rizzo's Purpleberry Punch. Rizzo's Knock You Out Bar. Ja, A ennyi. 60 and 76 nut taco bar with caramel and pea-free nuts in it. It's time for a KYO. Na, lássuk, hova megyünk. Map. Journal. Na, lássuk, mivel kezdünk. Drinking sapphire wine. Have Parvati meat. Jó. Na, menjünk ide először. Az itt van pár méterre. Ooh, can we rent an upstairs Hello. room? How do you do? And welcome to the Rest and Go. We used to be the Go and Rest, but folks, sorry. Jó van. Business has been slow.
Anything to occupy the time. Oh, you can't miss her. Right behind you, number 2. First unit on the left, or second unit from the right, depending on which direction you count from. Ja. What? És mi van itt? De mit akartunk mi a... Hű, mi ez? Grenade launcher, na bazd meg. Kell olyan nekünk? Nem értettem, amit a csávó mondott. Azt mondta, hogy mi kerestük a Gladys Journal. Jó. Na mindegy, nem most... Jaj, mi van itt? Csak szétnéztünk. What? Hogy nézel ki, kis barátom? I know she's in there, Mfuru. You can't keep me out of there. Please don't make a scene, Doctor. Jó, ti I csak... am not making a scene. Can't say I've seen you before. Hűte. I take it you're a freighter captain? If you're here to better yourself, you'll have to wait. We're having a spot of trouble with our delivery service. Na, épp ezt akartam mondani, hogy Wheeler mondta, hogy mondjuk meg, hogy... Did he now? The mouth on that man. I swear his late mother'd be ashamed. He must be referring to Irion. I'm sure the fool's gotten himself into another scrape. I'm beginning to wonder if I'm ever gonna get my service mechanicals at this rate. I'd be grateful if you'd spare the time. We need his delivery soon as yesterday. Last he told me, he was taking a shortcut by Scylla, an asteroid in the Charybdis cluster. That's where I'd start, were I the adventuring type. You look out, though. A place is probably crawling with outlaws. Jó, csak azt mondta ez a hülye gyerek, hogy a hajón kell van. Nem stílelünk, nem. Vagy lehet mégse? Na jó, szóval el kell menjünk ahhoz a... Recent users. Jó, és... Access user Callahan, de minek az nekünk? Jó. Ja, nem tudom, ez mire volt jó. Hello, robotka. Ha már itt vagyunk, akkor meg lehetne azt nézni, hogy
van ez a... Ami valahol arra van. Gyere, Parvati, találkozunk a főmérnökkel valahol. Hát, bemegyünk itt. Ja, hogy? Ójjaj. Mondtál valamit? Hearty greeting, potential customer. Welcome to Greasy. Auntie's Kitchen, a home-style consumable protein dispensary. This unit dispense proteins for your ingestion. Nem. Have you seen this man? Reward offered for information leading to the capture of noted terrorist Phineas Wells. Nem tudunk oda bemenni? Any sightings to your local board embassy. De hol jutunk? Ja, itt. Ott a néni bentni. Junlei Tennyson. I'm captain around here, but chief to my Hello. friends. Hope you don't mind the formal introduction. Groundbreaker doesn't see many visitors. I heard we had someone in impound. Wish I could help. I gave the bureaucrats a motive authority over freight traffic, and it rankles them good when I challenge it. Just so we understand each other, I'm the final word on the ship. The Mardits, the crew, the engineers, their family. I hope there won't be any problems while you're visiting. Jó. Ő itt a kapitány, és az van, amit ő mond. Azt hiszem, bármit megcsinálunk, csak legyen béke. Good. Don't go making trouble, and chances are you won't find any. That's how I like it here. So what Parvati brings you to akart veled. Groundbreaker? I'm curious, even though 9 times out of 10 the answer's just passing through. Ja, igen. Egyből, ahogy nem lesz lefoglalva a hajónk, elmegyünk a Monarchra. Interesting. The powers that be paint an ugly picture of Monarch. Critters and such. Maybe someone in the promenade can get you the right weapon for the job. Oh. We see a lot of the same faces coming and going. Most of them board spies and corporate sprats. Makes it hard to trust outsiders. You seem different, so welcome aboard. Köszönöm. What? Na, Parvati. I didn't think you just... Parvati, Tessék, is it? That's a lovely name. szép What can I neved do for you? van. Megint be. I was just thinking, Parvati, I haven't beszélni got much akartál a... experience working with actual, real spaceships, Miss Junlei. Chief Junlei. Junlei? Junlei is fine. Okay. Since you run a whole space station, I was wondering if, well, maybe you could teach me some things. I could message you later, maybe? I'd be happy to make the No. time, Parvati. You can ask me anything. Azt mondja, hogy majd üzenetben. Right. In person. Sure thing, Captain. Wow, great. I'll do that then. Messages. Hogyha van, Oh, nem fog tudni, your akkor name's majd... pretty too. I should have said sorry. I like it. Honest. Sorry. Oops. Thanks, Junlei. I had some other question. Nice job, Parvati. Couldn't have done it without your moral support, Captain. Itt Now, vagyok. if there's nothing else, there are other parts of the ship begging for my attention. Oké. Jó, na szóval akkor ezt is megcsináltuk. Parvati beszélt a... Ja, nem szabad lopni. Nem. Be lehet kukkantani a... Use terminál. Daily checklist. Radiator temperature, plumbing overflow, life support, crew morale, schedule landing, checklist maintenance, brush teeth, you can do this. Personal files,
Az personál. Messages. Application. Jaj, de jó volna, mondom, hogyha lenne annyi időnk, de ti időtöket sem akarom annyira elrabolni, hogy... We interrupt your regularly scheduled advertisement for the following story. Do you have what it takes to defend your corporate township from the dangers of alien wildlife and the unemployed? Talk to your local manager about applying for military training and learn Sealed, de jó. rights, tax breaks, military discount, health benefits, military burial, participation medal, training, or weapon. Na, álljátok meg. Szóval journal. Szóval menjünk vissza az unreliable-re, and az parvatiable John Layton. Jó, visszamegyünk akkor a hajókra. Ami... Itt van. Bocsi. Na majd megyünk oda a Monarchra is. Hát ti. Hey there, you mind stepping back? This charming little ship's been impounded and I'm afraid I can't let you near it till it's not. Majd mindjárt meggyőzzük. Can you help me get this cleared up? I'd surely love to, but that's just not my bailiwick. You'll want to have words with our representative here from the board, Mr. Udom Bedford. His Ja, office is on the igen, mondta a promenade. másik is. Have yourself a pleasant day. Jó, tépjünk. Mit ír? Na mindegy, megyünk és megkeressük ezt az udámló izét. Journal. Nem. Speak to Gladys. A black market fence located on the groundbreaker, the only neutral station in the heart of Chic. Nav key to Stellar Bay on Monarch. Ja. Na szóval. Először is ide megyünk, mert ez közelebb van. Hello! This is Halcyon News. We interrupt your regularly scheduled advertisement for the following story. Concerned citizens often ask why there aren't enough new faces in Hogy megyünk oda le? Lehet, hogy itt? Rizzo Spectrum Vodka. Nem kérünk, köszi. Csókolom. Bless my heart. A stranger come knocking on a poor old woman's door. Igen, You here én for a vagyok. particular reason? Or did the neighbors tell you how good my sugar cookies are? Hoppá. Made without a single natural ingredient. Or an oven. Just like store-bought. Oops. Pinel send me. Szóval Phineas küldött, és valami... Those have been the height of illegality since Stellar Bay turned their noses up at the board. You and I could be thrown to the void just for discussing such a transaction. Lucky for us, Groundbreaker's a free port. We're outside of the board's control. Igen. For the time being, at least. Now, I only have the one nav key. And they're hard to come by these days. It won't be cheap. If you find yourself lacking in the bits,
I might have an opportunity you'd be interested in. De jó, azt mondja, nem lesz olcsó. 10,000 pénz? Na bazd meg. Tell me about this opportunity. Nincs 10,000 pénzünk, ezért megdolgozunk érte. Moral flexibility. Might be this could help out the groundbreaker, as well as earn some bits. But if you've got qualms... Let's hear the details, mondjad a... Do you know Edna, over in engineering? Hát nem. Sweet as a pea, that one. Édes, mint a On occasion, borsó. she'll pass along transmissions I might find interesting. She sent me a recording of a distress signal she'd scraped from the groundbreaker's comm array. Ja, felkoptak valami... It came from an outpost called Roseway. Ó, oda megyünk. That place years ago. You've got an ear for intrigue and a nose for bits. I like that. Here's a copy of the SOS recording, complete with the coordinates. If you should find a secret worth selling, might be I could find a buyer. Corporate bigwigs will pay top bit for inside information on their competitors. The more we got the corps fighting each other, the less time they got to meddle in our affairs. Úgy. Don't forget to come find old Gladys when you're done. Még jó. 10,000 pénzír. Anytime, sweetheart. You know where to find me. Here, take a candy with you. Köszönöm. Na jó. Szóval. Most kelevel az Udám lófasszal. Na nem Gladys, a másik arra. Szóval most már el tudunk menni ahhoz a Roseway lópücskörshöz, csak előbb a hajónkat el kell intézzük, hogy ne legyen Go back to Byzantium, you gold-plated bastards. Kucsolja. I'm just gonna hang in the back. Hello. Try not to touch anything. We interrupt your... Ah, yes. Wheeler messaged me you were coming. You must be the captain of the Unreliable. A vessel that used to be helmed by one Alex Hawthorne. Igen. And you are not he. De igen. Something happened to my favorite scruffy freelancer? Igen. Alex is dead. Oh no, this is terrible. My dear friend, what devilry is this? In whose miserable fever dream am I trapped? I'm sorry for your loss. Jó. Na, sajnáljuk. Alex, there were so many arguments we'd yet to have. Na, csomót beszélgethettek volna még, de... Mi volt a kapcsolatod a jó madárral? He was my dearest friend. A legjobb barátom volt, az egyedüli barátom. You have his ship, you must know. That picture of us on the promenade, me hugging him, him wincing. I keep a copy beside my bed. Did he? Persze. Yep. That's just like him. Such a sentimental man. Tell me. Igen. How did he die? Hogy halt meg? He was eaten alive by feral canids. Na jó, ezt fogjuk mondani. Died in an escape pod. Trust me, you don't want to know. Forget Alex. Na jó, így. Megették. No! How dreadful. That was always Alex's greatest fear, you know. Devoured by those fiends. Becoming one with their droppings. Ja, egyé válni a kaksiukkal. Hihi. Right. You're going important places, I'm sure. Big, exciting, important places. There, I've removed the flag from your ship. Oh, I'm terribly sorry for the inconvenience. However, before you go, Alex promised to tell me the location of Phineas Wells. I'm sure you've seen his wanted posters all over the colony. Did Alex tell you where Wells might be? Anything at all? Hát... Ne, sose beszélt róla. Well, that's just terrible news.
What am I going to do A now? doktort akarja, aki minket megmentett. Oh, I'm sorry. This is terribly unprofessional of me. Is there anything else I might help you with? We're living. What is about the board having your head? I know where to find Phineas Wells. I wanted to ask you something else. Nem. Köszönjük. Szóval levették a hajónkról a izét. Meghantáztuk az embert, úgyhogy el is utazunk. Jó. Itt vannak a bigyók, bogyók. És most egyenes fel tudunk a hajóra. Igen. Igen. No. Hova megyünk? Tartarus, Olympus, Monarch. Vagy mégse? Na, hova is mondtuk, hogy megyünk? Journal. Az anyád segge. Weapons from the void. Distress signal. Azaz. Igen, megkérdezzük Adát erről. Captain. How can I be of assistance? Distress call. Can you play it back for me? Bam. Yes, Captain. Beginning playback now. Köszönöm. There's viscera and death everywhere. Gunfire, gnashing teeth. The unemployed. For law's sake, if anyone's receiving this, please send help. Mindenki megbolondult. What? No! Blah, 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 blah. Boom. Captain, we are now capable of accessing the Roseway landing pad. Ó, de jó. Na, oda megyünk. Corporate protocol requires that all distress signals include a list of key personnel for retrieval. The embedded names are Anton Crane, Vaughn Cortez, and Orson Shaw. I request you do not wake me if I am sleeping upon your return. Jó. Haha. Jaj, azt mondja, hogy ne. Na, oda megyünk most a Roseway landing padre. We're now in orbit above Roseway, Captain. Jó, köszi. Azt mondta a Csajci, hogy ne ébreszem fel, mikor visszajövünk. Parvati. Na, mert itt Rosewayen kell megtaláljuk a... Don't they have anybody to greet arrivals? For paperwork or ticketing or what? Nem kell itt semmi olyasmi. Antikleo. Itt vannak a vending machines. Ha nincs itt senki, akkor senkié. Na, ő mit árul? 14-es armor, 20, jaj. És mennyibe kerül? 700. Vegyünk egyet. Bam. Jó. Ögybörök, tőtények.
Hát eladni itt nem nagyon van. Mi ez? Bypass. Na, olyat nem adunk el. Biztos, hogy nem. Fegyvörökbe csak ennyi van. Ezek mind küllenek. Ezt most vettük. Ezek meg, na jó. Hogy? Bum. Ebből nem lehet kiszedni a... Na, így már igen. Nézzünk ki valahogy. Mindjárt jobb. Igen. Na jó, gyere Parvati. Ó, várjál. Parvati. Pancélja 7-es. Ez is 7-es, de ez tele van modifikációkkal. Úgy. Na. Várjál csak, neki nem tudunk venni egy ilyen jó kis... Milyen páncélt vegyünk neki? Egy ilyen 17-est. 500 pénz. Ja. Várjál. Parvati. Úgy. Na csajem, mindjárt jobban nézel ki. Perks available, Nuku. Na jó. Hopsz, egy hulla. Captain, something bit them. Something with more teeth than is strictly necessary. Tactical shotgun. Add csak ide. Megkóstoljuk, és majd kiderül. Há igen, kicsit valami megrágta őket. Vagy őt. De nem tudunk bemenni, de ezt visszük. Clear the roadway. Obstruction of commerce is punishable by a fine of no less than 10,000 bits. Elütötte. Hihi. De ezt valahogy meg lehet. Nem lehet. Na hát, Smötyi ott maradt. Igen. Te itt nagy fight volt az állatkákkal. Rapidon Mauler. Jó meglenni te? Scientist. Megették a tudós okat. Szét kell nézni, mert így is biztos csomó mindent ott hagyunk. No. Az berke. Hoppá.
Az mi volt? Persuade 5. Meggyőzés. Na jó, majd hogyha meg kell győzni valakit, akkor majd azt fogjuk használni. Csak ide. Hello. I done had enough of this shit. I'm just the fucking tarmac guard. No one said nothing about fighting no raps. Na, mi történt itt? Alarms went off, raps broke loose, and I hightailed it in here to get a wall between me and them beasts. No. Who's in charge? Forget I said anything about that. Jó. Ki van itt, ki itt a főnök? Scientist, name of Anton Crane. Anton Crane a Someone said főnök. he's panicking inside the comm center. A comm centerben van és pánikol. Oh, before I forget, Auntie Cleo's makes the best pharmaceuticals in Halcyon. Better than nature. Not like that crap Spacer's Choice pedals. Jó. Ha már itt van, elvisszük a husit. Na, kiszabadultak, aztán mindenkit megettek. Nem lopunk, mert bántanak. Na, majd itt végig lehet nézni a tikok. Hello, tik. Chicken. Na, hol a itt? Hát itt rendesen. Te vagy az a... Jó You madár. picked a hell of a day to visit. I'm Vaughn. Vaughn Ja. Cortez. Dr. Vaughn Cortez. But just Vaughn's fine, really. Őt mondták, hogy itt kell beszéljünk vele. Szóval hol voltál, mikor a törvényen kívüliek támadtak? Over in the main labs. I rabbited back here when I realized I was hearing gunshots, not blown fuses. Laborban volt, We've been és cooped up in gyorsan here, visszajött, I don't know, amikor hours? Too long. támadás volt. I have to get back to work. Szóval vissza kell menni dolgozni. Szóval miért vagy What? I mean, ideges? we're surrounded by hungry raptidons. Who wouldn't be? Am I right? Aha. Look, I don't want to go back out there, but there's a thing I gotta do. Gyanús. I had to leave an experiment running at the lab. Something I've been working on a long while. Something that could really get me ahead. Know what I mean? Igen. No, Valami not unless you break them. veszélyesről Why would you? beszélsz? Let me explain. Nem. I've been extracting organic compounds from raptidons. Compounds that have, benefits. Aha. Extracting how? No, wait, maybe I don't want to know. Nem is akarom In tudni. certain social situations. Personal situations. Where you might want to, enhance your charisma. Szóval ilyen afrodizia-ákumokat. Sure. Of course. Our lab's south of here, down the road. Not the old public lab, the one past that, built into the mountainside. My equipment's in the lower levels, way in the back. I have a big room all to myself, dissection tables and whatnot. It should have been running this whole time. Just grab the results and bring them here.
great! This is really gonna save my ass. Na, szóval deal with abandoned experiment. Valahogy meg kell. Nem beszélgetünk, megyünk. How do you suppose that stuff's used? Do you drink it, or is it like perfume? I'm not interested, just like... Add ide. Ja, itt a semeretjevó. Puri. Szóval itt két labor van. Van egy hivatalos labor, meg van hátul egy, amelyik nem hivatalos. Itt egy csomó fa. Ups. És a nem hivatalos laborban afrodiziákumokat szedtek ki ezekből a raptodon pikulákból. Mit nyűszöksz? Ó. De nincs annyi izénk, na mindegy. Pedig jó lett volna, ha volna. Hello. Mit csináltok itt? Ah, outlaws, I assume. Do me a favor and let me finish this, will you? And then make it quick, please. Normális vagy? Miről Aren't you beszélsz? with the brutes that attacked our lab? Aren't you here to pillage our supplies and leave our corpses to the raptidons? Nem, te buta. Azért vagyok itt, hogy segítsek. Well, good luck. Na, sok szerencsét, azt mondja. Arson, you idiot. Just put it... Of course, because I didn't... No, No. Jó van már. Ó, hogy rohadjon meg. Kéne még egy olyan fos, hogy kinyissuk az ajtót. Ezt is fel lehet turbózni. Ezt meg főleg, mert ez újdonság. Vagy ez az újdonság? Na mindegy, most már. Hello. If you've come to end my life, let's be on with it. Mert ebben a három jó madárral, Anton Crane-nel, ebben a doktorral, meg Yes. hűtél egy Anton distress Crane, call-t. lead scientist here. Igen. I must apologize if my call diverted you. I may have panicked. Everything's under control now, though, truth be told. Gyanús vagy. Azt mondja, minden oké, az én oldalamról nem úgy tűnik. I'm not at liberty to discuss the nature of the work I'm doing here. Suffice it to say that its importance to me, to the colony, is immeasurable. Pofon. Hihi. Gondolom az afrodíziákumra gondol. But why cancel the distress call? My research may not quite fall within legal parameters, so I'm under orders to maintain wireless silence. However, having your head used as target practice can addle one's thinking. I cut the call immediately once I'd gathered my wits. The Home Office can't know what's happening here. Szóval otthon nem tudhatják meg. Szóval mondd meg, hogy mi a Captain's got your túlóban. best interests at heart, mister. Honest. I suppose it can't hurt. If I don't get that research back, my life is over regardless. We were tasked with formulating a new and improved dental gel. Persze.
One cannot exaggerate the benefits of good dental hygiene. May I continue? Tessék. While doing research Azt on mondja, enzymes specific to the új raptidon's fogkrémet digestive system, we developed an csináltak. additive which we subsequently discovered to be the most effective appetite suppressant ever. Igen. Not just any diet toothpaste, the ultimate diet toothpaste. Oh, I'm certain it could be made into that as well, És with ez only a few megéri az changes to its életedet? molecular composition. But you're missing the point. Igen, Let's bizony. focus for a moment, shall we? Even if you disregard the obvious value of Auntie Cleo's Appazap diet toothpaste in and of itself, we're talking about my career here as well. Mi az az apezap? Jaj, úgy hívják. Jó. Hours ago, a group of vicious malcontents fell upon us, shot up our labs and loosed our research subjects, the raptidons. If those cretins get their hands on my research, well, they'll need not kill me. Szóval vissza kell szerezzük a... Yes, but don't kill their mother if it's avoidable. We've need of her to replenish our stocks. I think there's gas in the lab somewhere that can be used to put them out. The research is in the safe in my office. You'll have need of my code and keycard. The lab's entrance is in the side of a hill. You can't miss it if you just follow the road. You'll pass by the town's original... by the grand architect. Jameson. He's in the old lab. Who's Jameson? My protege. My I sent him to protege. retrieve some metabolic precursors, and I forgot him. Ott felejtették. I'll find him. That would surely lighten the weight on my conscience, as I'm held to account for the Jamesont is well-being meg of kell every menteni, scientist here. a izéket is le kell gyilkolni, csak a anyukát azt nem, azt el kell altatni. Jó. Na, és akkor majd innen fogjuk folytatni legközelebb, hogy megyünk és elkapjuk azokat a büdös raptodontokat, kivéve az anyukát, akit majd le kell bénítanunk valami gázzal. Na, amit majd meg kell keresni, meg skill pontot adni, meg így, meg úgy. Na jó. Mentünk egyet, és ennyi lesz a mai. Na jó. Meséljétek el, hogy tetszett ez a rész. És hát egy lájkot passzírozatok, iratkozzatok fel a csatornára, meg minden ilyen hasonló. És gyertek legközelebb is, nézzétek meg a következő epizódot. Na, köszi, hogy voltatok. Sziasztok!